Pedro kocsmájában sápadt lámpa ég, és az asztaloknál züllött arcú nép. A romot isszák, mint a vizet, gazdag úr az, aki fizet, így hát minden cseppért kár. Benn a matrózok közt ül egy idegen, mondják 100 hajója jár a tengeren. Mégsem jár ő fényes bálba, csak a Pedro kocsmájába, és egy barna lányra vár. Olyan gyönyörű a lány, kire vár, csupa báj, hangja lágyan muzsikál, la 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 la. Nem kell néki pénz sem gyémánt, nem kell néki gazdag úr, szíve csak is Fernandóé, kitől vére lángra gyúl, kitől vére lángra gyúl. Pedro kocsmájában sápadt lámpa ég, ajtó nyílik, s matróz Fernando belép. Csókot kap a lánytól 10, gazdag úr feláll és fizet, nincsen mire várjon már.